Szulák Andrea Pakson járt, az Emerton díjas magyar énekesnő, színésznő, műsorvezető az Erzsébet nagy szállodában lépett fel. Már nagyon vár a közönség, és már szeretnének már táncolni. Úgyhogy én most olyanokat hoztam, amire akár táncolhatnak is. És hát ilyen nosztalgikus a koromnak, meg az én általam eddig előadott dolgoknak az eszenciáját próbáltam ma elhozni ide. Dalok és az éneklés, hát nekem az olyan levegővétel, tehát nagyon fontos. Borzasztóan érezni magam, ha úgy telne el egy hét, hogy én egy hangot sem énekeltem. Tehát nekem nagyon, nagyon kell ez a fizikailag is, lelkileg is és szellemileg is az, hogy énekelhessek. Most nem készülök újabb albummal, idén már, hiszen már csak néhány hét van hátra az évből, de jövőre megint úgy néz ki, hogy készül egy új jazz albumunk, hiszen már kettőt kiadtunk Balázs Elemérrel és a zenekarával. Mi úgy hívjuk, hogy Presszó Jazz, mert régi nagy magyar slágereket szoktunk ilyenkor áthangszerelni, jazzesíteni, és ezeknek eddig nagyon nagy sikere volt. Az első lemezünk aranylemez is volt, ami nagy büszkeség, és összegyűlt ismét egy anyag, amiről azt gondoljuk, hogy jó lenne. És akkor az már egy nagyon komplett dózis, akkor az már három lemez anyagával már egy jó nagy koncertet is lehetne csinálni. Szulák Andrea sokáig külföldön dolgozott a 80-as években tánczenészként. Miután visszaköltözött Magyarországra, rangosabb hazai lokálokban és bárokban lépett fel. Majd a Neoton Família kettészakadása után az új Neoton együttes énekesnője volt, de dolgozott a Repülők zenekarral is. Gyakran lépett fel musicalekben és zenés darabokban. Ő képviselte Magyarországot az Eurovíziós Dalfesztiválon. A 90-es években Moszkvában megnyerte a fesztivál nagy díját. Egerben győzött a Táncdalfesztiválon. 1994-ben az év énekesnőjévé választották. A 2000-es évek elején több országos televízióban is saját műsort kapott. 2016 óta a Turai Ida Színház tagja. Azért vannak a jó barátok, hogy a rég elvesztett álmok visszahozzák néked majd egy szép napon. Azért vannak a jó barátok, hogy az eltűnt boldogság visszaidézzék egy bázulás alkudon. Már nem, már nagyon régóta nincs olyan tévés feladatom, ami műsorvezetőként használ engem. Bár hogyha találnak nekem olyan jutalomfalatot, amit szívesen csócsálok, akkor nagyon szívesen beülök még most is a tévébe, de nem ez a fő csapás irány, hanem elsősorban az éneklés, illetve a színház. Hát szerintem, aki felüti a Wikipédiát, az pontosan utána tud nézni, hogy hogyan kezdődött az egész. Az izgalmasabb rész, hogy a színház, most már annak is 20 éve képzeld el, hogy játszom színházban, és ráadásul most egy nagyon fontos és nagyon érdekes darabban, a játékszínben Budapesten, a Menopauza című musicalben, ami egy zenés játék, és hát rettenetesen sok hihetetlen energiát szabadít fel a nézőkből, és nem csak a hölgyekből, hanem a férfiakból is. Nyilván a téma eléggé tabu döntögető, ráadásul nagyon jó zenék vannak benne, és hát eléggé vicces előadás, mert az öniróniát használjuk eszközként
hogy ezt a furcsa időszakot az emberi életben, a változó kort valahogyan illusztráljuk a nézőknek, úgyhogy van teendőm, és ráadásul indul a téli őrület, hiszen nyakunkon az advent, meg a karácsony, rengeteg koncertfelkérésem van a színházi munkáim mellett, úgyhogy nem fogok unatkozni.